Egyetemisták, figyeljetek! Folyton azt látom, hogy mindenki Facebook csoportokban próbálja összegyűjteni a szakdolgozati kutatásához a kitöltéseket. Posztolnak, kommentelnek, aki elkezdi a kérdőívet, a végére megunja, és csak random bepipálgatja a válaszokat. Ezért szeretném bemutatni nektek a formfutárt. Hozzáadom a Google űrlapomat, az űrlap méretétől függően pár másodperc alatt feltérképezi az összes kérdést. Ezután kiválasztod, random válaszokat szeretnél, vagy célcsoportnak megfelelő kitöltéseket. Beállíthatod a kort, nemet, jellemet, hobbit, végzettséget, a kifejtős kérdésekhez pedig AI-generált válaszokat kapsz. Mentés, és indulhat a futtatás. Most csak 3 kitöltést kérek. És a formfutár már dolgozik is. Közben élőben látod, ahogy megérkeznek a kitöltések a Google űrlapodba, az alkalmazás pedig valós időben mutatja, milyen válaszokat adott, hol tart éppen a folyamat. Be tudsz állítani késleltetést a kitöltések között, és akár több 100 vagy több 1000 kitöltést is kérhetsz.